Sziasztok! Bence vagyok, a Mesteremcén játszok egy játékos módba. Meg is mutatom a házamat. Mindjárt. Kicsit csalok, de nem baj. Így. Először megmutatnám a házamat. Hát a ládában nincs valami sok dolog, csak jó dolgok. Hát a gyémészettem, kardok, itt is ennyi. Akkor megmutatnám, hát itt TND-ztettem egy kicsit. Ide megraktam le ilyen sárkánytojásokat, nem tudom mit kell vele csinálni, úgyhogy nem értek hozzá annyira. Annyit látok, hogy maradj, hogy elrepülnek. Itt is TNG-geztem. Ide megcsináltam egy... Kicsit ide megcsináltam egy ilyen hülyeséget. Ja, úgy szoktam szórakozni. Így, és akkor Pierre Gonemo úgy. Így. Hát kéne valamit készítenem. Csak az azért, hogy hogy én nem egyes játékosban szoktam játszani, hanem szervereken szoktam. Amúgy a 3-as szerveren szoktam játszani, nevem Agbence 1-be. Itt vannak a lovaim. Így. Egy pár már meghalt, mert beleugrott a tűzbe, de hát így jártak. Hát úgy gondolom, hogy ennyi volt már a videó. Sziasztok!